Szia, Balú! Szia, gyere le a lépcsőn! Gyere! Gyere le a lépcsőn! Gyere le a lépcsőn! Gyere! Gyere le! Nézd csak, mit adok! Gyere le! Gyere! Ez az! Ügyes kutyus, nézd, itt van még egy! Gyere le! Gyere le! Na, gyere, gyere, gyere! Megvan! Ennyi! Adok még. Tessék, nézd csak. Itt van még. Gyere, Balú. Na, gyere. Ügyes vagy. Kicsit lejjebb még. Úgy? Na, mindjárt megvan. Gyere, cuki. Inkább visszamész. Megfutamodsz. Hát te nézd oda. Gyere le. Gyere. Na, meg tudod, előbb is lejöttél. Gyere. Úgy? Úgy? Ez az. Tudod, ügyes vagy. Jó kutya, ügyes. Ügyes kutyus. Itt van még egy kicsi. Na? Gyere le. Ügyes. Azaz. Jó van. Ügyes. Na, még egy kicsit. Itt is van. Gyere. Gyere, Balú. Gyere. No. Hát oldalazom még jobb. Gyere. Ügyes kutya. Ügyes. Jó van, ügyes vagy. Hát már lent is vagy. Gyere még egy kicsit. Ügyes kutya.